A szépségápolás és a kozmetikumok folyamatosan fejlődő világában a 2020-as év jelentős fordulópontot jelentett a vállalkozásomban, hiszen ekkor választottam az MBR Cosmetics márkát, és bővítettem ki a termékek és szolgáltatások palettáit. Az MBR Cosmetics cég folyamatos, csúcstechnológiás és innovatív fejlesztéseket, kutatásokat végez. Termékeik nem csak a kivételes minőségükkel tűnnek ki, hanem azzal is, hogy a bőrtónusok és bőrtípusok széles skálájához alkalmazkodnak. Tartsatok velem és nyerjetek betekintést az MBR Cosmetics világában, ugyanis most közösen ellátogatunk a gyárba. Szeretnék egy kicsit a cég filozófiájáról beszélni. Nagyon fontos tudni, hogy intenzív kozmetikai kutatásokat végeznek, és a középpontban náluk a bőröregedés, azaz az anti-aging áll. Az MBR bőrápolás az orvostudomány határán ott kezdődik, ahol egy normál bőrápolás véget ér. Filozófiájuk része, hogy csak a legjobb összetevőket és a legmagasabb koncentrációban használják fel. Mindig szakemberekkel dolgoznak együtt, legyen az plastikai sebész, bőrgyógyász, mikrobiológus, toxikológus, kémikus, és szerintem ezért tud az MBR ennyire jól működni. Hosszúra sikeredett ez az út, mert több mint 8 órán keresztül utaztunk, de végre itt, fáradtan, de boldogan, holnap találkozunk. Jó éjszakát! Akkor irány a gyár. Good morning! Guten Morgen. So good to see you. Good to see you too. A warm welcome to MBR. Oh, thank you. MBR stands for Medical Beauty Research, so it's all about skincare at the edge of medicine, which basically means that the ingredients we are using are of a different quality. Okay, Nelly, picking out the right thing. That actually is our luxury box, which was created for our 20th anniversary. And it's having a limited size of our The Best Face in a 100 ml jar. And this product normally comes in a 50 ml airless. And as you can see on the top of that jar, and we created that wonderful box being named the Luxury Box. Másik épületben vagyunk, itt csak termékregisztrációval foglalkoznak. Ugye tudjuk, hogy több mint 52 országban van jelen az MBR. A termékregisztrációt fogjuk átbeszélni, mert hogy a dubai piacon is hamarosan az MBR jelen lesz. The Continue line is actually especially made for sensitive skin, and I think it already helped a lot of people around the world. And as I said a little earlier, it's not just this SOS help, this in this moment help, but it's a long-term result. So we often say that the Continue line is like a private hospital. So you go in there for 2-3 weeks to get the skin's condition into a better condition, and once that has been done, you can go out of the hospital and change to any other line and just have this Continue line still at home as your smart pharmacy. Szeretném bemutatni nektek ezen az óriás világ térképen, hogy hol található az MBR. A zöld zászlók jelzik, és tudjátok, 52 országban van már jelen. Ebben a helységben állítják elő a termékeket. Egy saját laboratórium, ahol a termékek tesztelése is történik. Ezzel a speciális géppel tisztítják a vizet, hogy a lehető legtisztább víz kerüljön a krémekbe. Most fogunk belépni arra a helyre, ahol a krémeket az üvegekben töltik. Muszáj volt így beöltöznünk, mert nagyon fontos a higiénia és a tisztaság. Ennél a gépnél történik a termékek kódolása. Ez azért nagyon fontos, mert világszerte kikerülnek a termékek, és hogyha valakinek bármilyen bőrreakciója, vagy allergiás reakciója, vagy bármilyen panasza van a termékkel kapcsolatban, ennek a kódnak a segítségével tudják visszanézni,
hogy melyik termékről is van szó. Megmutatom nektek, ide az aljára teszik föl, itt láthatjátok, hogy nincs semmi. És ezen láthatjátok a kódot. Ebben a tartályban van előre bekészítve a 2-in-1 cleanser, és megmutatom nektek, hogy történik a töltése. És így láthatjátok az üzletek polcain. One of the most popular ingredients from that thing is the MBR Fibro Boost Complex, which is one of the essential ingredients inside our The Best line. Ebben a teremben történik a termékek felcímkézése, itt ezeket a matricákat teszik fel. It's definitely one of the highlights is our beta enzyme, which is an essential step of opening. So it's a very gentle kind of protein base. Mint látjátok ti is itt a videóban, hogy minden kézzel készült, kézzel ragasztják föl a matricákat, kézi csomagolás. Itt készülnek a kedvenc, ugye a bestseller, az egyik bestseller terméke az MBR-nak, az Enzyme Cleansing Booster, amiről Föld Mihály mesélt is nekünk, hogyha egy olyan terméket lehet kiemelni, és láthatjuk, hogy kézzel hogy csomagolják. Ez a hölgy, aki csinálja a munkát, leellenőrzi, hogy a doboz nincs megsérülve, nincsen megkarcolva, teljesen rendben van-e a csomagolás, és minden egyes dobozra egyesével fölragasztja a kis Swarovski köveket, amelyek ugye az MBR Pure Perfection kollekciójának a különlegessége. A gyártási folyamat után ebbe az óriási raktárba kerülnek a termékek. Itt már a kész termék látható, innen indul világszerte. Egy igazi ékszer van ebbe a kis bőröntbe zárva, egy ékszer a női bőrnek. A legjobb termékei az MBR-nak, egy kis kollekcióba zárva. Ebbe vannak a legmagasabb hatóanyagok, az anti-aging, azaz a bőröregedése ellen. Ez a krém nyak és dekoltás, ugye mi nőknek ott kezdődnek látszani az öregedés első jelei leginkább. Ez a termékük a Best Eye. Ez tényleg a Best Eye, mert a legjobb szemránckrém, amit én valaha láttam, próbáltam. Ha már itt vagyok Bácslémába, akkor viszek egy kis árut Budapestre, a legújabb termékeket. És akkor indulás haza. Köszönöm, hogy velem tartottatok ezen az utazáson.